Ne kóstold meg, nem ér ennyit! Ne! Igen. Valaki a mentőszámát tudja? Úristen! Na, ezt is féltem a kukába. Ezt inkább karanténba zárom. Szerintem az átlagnál jobbat főzött. Nem kéne mentőket hívni. Nem akarunk pizzát rendelni. Soha nem bíztak a főztembe. Srácok, látom a fényt. Ja, nem az a lámpa. Meg fogok halni. Nyugi tesó, nem fogsz meghalni. Mit tettél te ebbe? Patkánymérget. Csak vicceltem. Vigyük be és fektessük le. Most miért néztek így, mert mindig csak 7 éves vagyok? 6. Gyere, Viki, fogd meg ennek a patáját. Ez rohadt nehéz, ez büdös! Na majd én segítek. Na, így már jó. Jó az ott. Rosszul vagyok. Most mit csináljunk? Először is dob ki azt a kosztot. Meg a lábast is. De most ezzel mit csináljunk? Szerintem hagyjuk ott. Ne hülyéskedj, mert mégiscsak a testvérünk. Tudom, ez nekem is néha eszembe jut. Hey! Nem szeretlek. Mi van, Bicsők? Mi a dolog? Nem tudok fölni. Pedig én szöget akartam lenni. De azért még a fújja is meghal. Gyakorolj sokat. Most még egyszer? Nem kell, rendeltünk, itt is van. Aztán, jó, megint egy kicsit legyen. Na, gyere enni. Kaja! Ó, Istenem, megmenekültünk. Havai, ahogy szeretjük. Már csak egy kis itóka kéne. Minimális epelési teljes limonádé. Hát, végül is jobb, hogy így alakult. De gratulálok rá! Nem fogyókúrázol? Diétás kóla ember! Jól van, plázatica logikus. Hé, a legkisebb is számít. Ezért jó volt. Szólj a bátyádnak, hogy jöjjön enni. Nem már, most tudtam enni. Szólj a bátyádnak! Légy szíves. De miért pont én? És amúgy is miért kell szólni annak a... Mindegy. Remek, ebből is kevesebb jut. Ez alszik. Balú. Pizza. Pizza? Rohagy meg. Azért szólhattatok volna előbb is. Örülj, hogy egyáltalán asztalhoz engedtünk. Egy majomnak semmi köze az asztalhoz. De valami normális része a számba.
Ennek legalább van íze. Másiknak is volt. Négodi Balázs Ferice, ha még egyszer szívni mered a főzdelni, Isten bizony kinyírlak! Nyugi, majd Liza úgyis kinyírja. Végre az egyetlen igazság ebben a napban. Az is igaz, hogy Viki szarul. Enyém a gép. De ma én vagyok a soros. De nekem házi feladat is van rajta. De én kisebb vagyok. De játszani is akarok. Enyém a gép. Hé! Ha. És? Ki az a Margit néni?